A BMW-t azért szeretjük, mert hátsó kerékhajtású, ugye emiatt olyan jó vezetni. Viszont ez azzal jár, hogy van benne egy hátsó differenciálmű, amiben elég sokan elfelejtik lecserélni az olajat, pedig kéne. Úgyhogy most ezt megcsináljuk. Első körben kitekerjük a diffi leeresztő csavarját, és utána pedig ebbe a tálba felfogjuk a kifolyó olajat. Ugyan a legtöbb gyártó azt mondja, hogy a differenciálműben, akárcsak a váltóban élettartamolaj van, azért néha illik lecserélni. Ebben az autóban utoljára 2 éve volt, ahogy a színén látszik, még nincs is olyan rossz állapotban. Viszont jobb a békesség, meg legalább meg tudjuk mutatni, úgyhogy lecseréljük. A differenciálműre azért van szükség, mert a 2 kerék kanyarban más sebességgel forog, ugyanis az ív belső rövidebb, míg az ív külső hosszabb utat tesz meg. Itt a diffiben belül van egy bolygóműves mechanika, aminek az a dolga, hogy ezt a forgáskülönbséget kiegyenlítse. A differenciálműben egy kúpkerekes bolygómű teszi lehetővé a 2 oldal eltérő forgási sebességét. Miközben mindkét oldal megkapja a hajtónyomatékot, az egyik oldal lassulása gyorsabb forgásra kényszeríti a másik oldalt. És most, hogy visszatettük a leeresztő csavart, oldjuk a betöltőt, ami itt van a diffihez hátsó oldalán. Ebbe a konkrét differenciálműbe 1 liter diffi olajat kell betölteni, viszont valószínűleg mindenkinek feltűnt, hogy a betöltő nyílás az ott fönt van, az olaj meg itt lent a kezemben, úgyhogy szükség lesz egy pumpára. Ez itt egy nívólyuk, ami azt jelenti, hogy addig kell tölteni kenőanyaggal a differenciálmű házát, ameddig el nem kezd visszafolyni. Hopp! És elkezdett visszafolyni, ami azt jelenti, hogy elértük a kívánt szintet. És a végén visszatesszük a lezáró csavart. A diffi olajcsere tényleg az a művelet, ami nagyjából bárkinek ajánlható, még kezdőknek is. Az egyetlen célszerszám, ami kell hozzá, az egy pumpa, amivel betöltjük az új kenőanyagot. Ezen felül viszont tényleg nagyjából egy emelővel elvégezhető. További érdekes videókért iratkozzatok fel a totalcar.hu YouTube csatornájára.